Sziasztok! Baxter vagyok, és szeretném nektek bemutatni az Aliens of Valiant, nem tudom, ARM nevezetű játékot, ami ingyenes FPS játék. Szeretnék egy kis gameplayt megmutatni belőle. Na basszus, elmutattam a PV-t. Majd videó alatt megtaláljátok a letöltési oldalt. Kicsit kell várni, mivel most sok hülyeség fennmaradt a gépen. Aztán egy pár másodpercet igénybe vehet. Addig szüneteltetem is. Na, itt is vagyok, elindult végre a játék, egy pár másodperc alatt. És ilyen a betöltő oldal. Itt vannak a saját adatait, egy klán, szint, meccsek győzelme, SD score per dead, experience point, supply point, pénz, ami jelen esetben euró, AP, amit igazi pénzért lehet megvásárolni, és BP, ami nem tudom, hogy mire jó. Itt vannak a channelek, ezen a beginneren érdemes kezdeni, aztán meglátjuk, hogy mi lesz. Itt vannak különböző challenge-ek, eventek, saját statók, saját skillek és ilyen kitüntetések. Most megnézzük épp, hogy mit kell ebbe csinálni. Részt kell venni 3 escort missionba, kapunk érte 120 XP-t és 5 BP-t. Aztán meg kell nyerni 2, hát ezt nem tudom, ilyet még nem csináltam. 120 ölést kell Annihilation módba végezni, és végül ezt se tudom micsoda. Na, meglátjuk. Keressünk akkor egy ilyen Annihilation módot. Ez jó lesz. Javítsuk meg a fegyvert. Tudni kell róla, hogy mindig meg kell javítani, különben nem sebez eleget. Van pointman, rifleman és sniperes, itt ki tudjuk választani, hogy melyikkel szeretnénk kezdeni, aztán pedig itt írja, hogy F1, F2, F3 játék közben tudjuk cserélgetni. Akkor itt van a saját fegyvertárunk. Itt ki tudjuk választani mindegyik karakter, hogy melyik legyen az elsődleges, másodlagos, harmadlagos, gránát, stb. Armorok, különböző kiegészítők. Ez nem tudom, mi akar lenni. Lényegtelen. Itt meg az AP itemeket, amit vettünk az AP-ért. Na, akkor adjunk neki egy startot. Nem, mert nem azzal, én pointmannel szeretek lenni. Elnézést, hogyha kicsit recseg, de régi a mikrofonom. Aztán most meglátjuk, hogy mi lesz. Na, itt egy kicsit belaggolt most. Tudom miért. Egy pár másodperc. Gondolom, és helyre jön. Na, el is kezdődött a játék, caps lockkal sprinteltek, mindenért pontot kaptok. A lényeg az, hogy minél több embert öljetek meg, mert annál több pontot és annál hamarabb tudtok fejlődni. Ez a map. Ezen a mappon botok ellen is játszatok, de ugyanannyi pénzt. Na,
fenébe. Ugyanannyi pénzt, illetve experience pontot fogtok kapni, mint hogyha normális playerek ellen játszotok. Onnan lehet tudni, hogy botok, mivel két nevük van, és a között van egy szóköz, vagyis egy alsó vonal. Négy killnél tartunk. És ezzel nem tudjátok átdobni a gránátot, úgyhogy arra ne is dobjátok rá. Mert értelmetlen, csak elpazaroljátok. Igen, és ott fent van az európai csapat és az orosz csapat. De miért áll ez a rohadtból be elém, hát ilyet. És ott írja, hogy mennyi a team kill, illetve fel kell szedni 3 dögcéldolát halál nélkül, és azért is plusz pontot kaptok majd a végén. Nekem még kellene 2, de kevés a HP-m, úgyhogy meg fogok halni. Bal oldalt fent is sarokba ott az UAV. Szóval. Hát a grafikája az FPS, ingyen FPS játékhoz képest jónak mondható. Nem a legjobb, van jobb is, de örülni kell, hogy ilyen is van ingyenes játékhoz. Vannak különböző játékmódok, például amin most játszok, Annihilation 250 killig megy, vagy attól függ, hogy a szoba tulajdonosa hogy állítja be. Nem lesz lag, mivel te csinálod meg a szobát, de a központi szerverről működik az egész. Hoppá, ott egy ellenfél. Lucky shot. 2 kill. Hoppá, 3 kill, 4 kill. Egy kis szerencsével 5 kill. Itt a legnépszerűbb fegyverek a shotgun típusok, mivel 80 fölött van a damage szintjük, nem tudok beszélni, megfáztam. Ide ajánlatos ebbe a részbe berássolni, és úgy lőni. A jobb fegyvereket nem tudjátok megvenni csak nagyobb szinttől, ez az egyetlen rossz dolog, szóval hiába van neked 200 000 euród, már igen, játék euród, nem tudod megvásárolni. Van egy pár bot gyerek, akinek fingja nincs a játékról, és folyamatosan blokkolnak, vagy ilyesmiket csinálnak. Arra lehet dobni a gránátot. Ó, basszus, beleszaladtam 2 ellenfélbe. Amit láthatjátok, most nem igazán megy, mivel stresszes vagyok, hogy videót készítek, ami szerintem nem kerül fel YouTube-ra, mert elég vénán játszottam most. De még akár, ha jó kedvem lesz, felrakhatom. És tudom, hogy kicsit lassú vagyok a beszédbe, de
Hú, így nem tudok kimondani, koncentrálok. Kicsit nehézkesen megy most minden. Ja igen, és vannak líderek, mint ahogy most láthatjátok, az Eva, Lydia, Vorel, és van a mi csapatunkban is, de nem tudom, nem is érdekel a neve. De ezeknek van a legjobb fegyverük, legdrágább, legtöbbet sebeznek, és szinte lehetetlen őket egy golyóban megölni. Most úgymond bele szaladtam. És nem mondom, hogy nincsenek csalók, de nincsenek olyan sokan, mint például a Counter-Strike-ba, vagy kódba, vagy ilyesmi, mert ez le van úgymond biztosítva egy saját csalás elleni programmal. Nem tudom belőni ugrás közben. Általában ilyen 30-10-es stat van azoknak, akik játszottak hasonló játékkal, vagy FPS játékkal. Hát nagyjából ennyit szerettem volna bemutatni nektek. Köszönöm, hogy megnéztétek. És hogyha tetszik és összegyűl mondjuk az a bűvös 50 like ilyen kis gyenge videóra, akkor talán folytatom és csinálok újabb bemutatót más fegyverekkel, más mappokkal. Úgyhogy köszönöm még egyszer, hogy megnéztétek, és sziasztok!